De hogy lesz ma beszélok, Hát látod így. nem baj, helyettesítjük. Nem baj, most el kéne lenni az operatőr, hogy nézzük, hogy csinálom a pirítást. Jó, gyere, Az jó. Csak nem hoztam a talpát, szóval ezt most tartani kell. Kudarcsadok. Na szóval, ott meg a pirítások. Ez már a második könyv. Megcsinálom. Megjegyzem. Ezek a pályrítáusok. Ő készíti. Ő meg nem értem miért van itt. Én sem. Na. Várjál, a többieket is le kell videózni. mindenféleképpen. A képítéseket. Te is itt vagy. Ők is. Csak a Bence hiány. Sajna. Uram, valami érdekességet próbálj a nézőknek nyújtani. Ne, én nem vagyok érdekes. Gaze. Hi gaze. Na, Kikészített a pirítós pont el. De most ha ide állsz felé, akkor nem bírom Takarodjál kiszedni. már. Belagadott. Elagadott. Belagad? Belagadott. Na, uram, maga egy kompetens pirítósnak tűnik. Hát ez tényleg belelagadott. Szóval ez itt vége van. Megvan az a kutyaszerszedő, amit technikórán csináltunk tavaly? Na, azzal kéne. Szerintem egy másik pirítóssal kéne. Nem kell. Igen, ez Nem. szarra égett. Az teljesen jó, az a pirítós, megpirul. Nagyon jó. Jöhet bele a következő. Dávid, elment az operatőröm. Jó, következő. Kenyér. Biztos, mindennek. Itt vannak a kenyérek. Az jó bele. Ez közé. Amúgy ebbe szerintem belefér 3 is. De 4. Rohadt Csak jó. bele. Nem baj. Bele kell. Ezt remekül belerakni. Jó van, na hát. Jó. Arrébb bököm a kenyérkével, tessék. De ezt is tedd már arrébb. Kell még egy kenyér, hogy De a kenyérrel tedd arrébb, nem ezzel. tessék. Na. Figyelj, az igazság pillanata. Micsoda? Hát de ez amúgy... Ez kurva Ez szarul mit van. kézel? Igazítsad meg. Hát mondom, hogy füstöl. Ez ilyen. Ez ilyen a Bázzeg! Mi van? Olyan tüzet csinálunk itt 2 másodpercet. Amúgy valaki olyan csinálja már ezt, aki látott már ilyen sütőt, mert Aurénál füstöl a kenyér. De tényleg ez előbb mit füstöl. Ó, Istenem. Érkezik a szakértő, a Megadtam. másik szakértő is. Az a pirító. Nem lehet lejjebb venni akkor? Kicsit lejjebb vettem most. Igen. Azt ne szedjétek ki. De Fogázni az De meghatunk legalább, ez nagyon jó. Zaj bácsi, ezt mondta, nem nyúlhatunk ki fénybe. Odaig vagy meg. Nem fog meggyulladni a szár. Hát ez tényleg nem annyira sült meg, de nem baj. Megkenjük majd narancsnak. Na, nézzük. Meleg. kurva, de nézd, azok a szálak, annyira. amik ott a szélébe futnak és izzanak, azokhoz, Azok izzószál. igen, azok 300 ezernek. Tudom, azért melegek. Jó. Eszi. Na szóval. Dávid angol leszkét készít a... Nézd Dávid, nézd. De ez nem működik. Látod milyen szar? Nem működik. Gyorsabban letudítom, mint az ott. Jó, akkor a activities-en találd ki, hogy mit rajzolok. Jó. Autó. Igen! Várjál, egyen nehezebb lesz. Traktor. Igen! Várjál. Katika. Nem. De Hajó. ez egy kamera. Ja vagy. De az a te nyilván egy visszapillantottuk. Az ott a gomb, amit meg kell nyomkodni. Látod mekkora az a gomb? Ezt látom. Úgy kicsit most olyan érzésem van, mint amikor a paintbe azzal a radírral elkezdesz valamit ki. De semmi. Vastagságot tud állítani. Igen, csak ennek nem. Ez itt van. Appazni. Na, Lekonyoljuk. következő. Itt azon csak azért szerelek. Igen. Micsoda? El akartam most nézni, de nincs kedvem. Jól teszed.
És úgy érzem, hogy egy ilyen család lennénk, és így Úgy érzem, hogy egy csoport gyerek lennénk, aki rohadtul unatkozik, sehol nincsenek ezek a migránsok. Na, ezek mi volt? Katika. Ja, Zorrából mondja a hangokat. Orhangon. Vagy mik voltak azok a hangok, amiket nem a szádban képzett, ott M-en. Szevasztok, gays.